Ez a Kreatív Műhely harmadik része. Ebben a műsorban egy nem mindennapi, már-már karácsonyi dísztárgyat fogunk készíteni, szintén Szabó Veronikával. Mi is lesz ez a nem mindennapi dísztárgy? Most olyan dolgot hoztam, ami egyszerű, és tényleg otthon akár már a gyerekekkel is elkészíthető, és nem mindennapi, nem a szokványos adventi koszorús dísz, hanem egy picit különlegesebb, természetesen most is dekupázsolunk, tehát dekupás technikával, csak most üvegre, ezekre a pici mini mécses tartókra fogunk dekupázsolni, varázsolni karácsonyi mintákat, szalvéta technikával. Hogyan fogjuk ezeket díszíteni egyáltalán, milyen eszközöket, anyagokat fogunk majd használni? Most szalvéta technikát mondtam, hogy azt tanuljuk ismét, csak most nem szalvétával, hanem rizspapírral fogunk dolgozni. Nem tudom, mi az a rizspapír, majd kiderül útközben, igen. Fehér színű rizspapírral, tehát ami nem festett, nem színezettel, illetve mintás rizspapír, ilyen karácsonyi mintás rizspapírt fogunk ezekre a pici mécses tartókra varázsolni. Ez jól hangzik. Dekupás ragasztóval, illetve utána fogjuk egy picit díszíteni még glitter ragasztóval, ilyen kis piros glitter ragasztóval. Meg rengeteg csillámmal, már a karácsony csillám. És tavaly én nem tudtam elmenni a téli szünetbe a gyerekekkel szánkúzni, de nagyon szeretem a havat, ha más nem, akkor ide legalább varázsoljunk egy pici havat, egy ilyen hótollal. Bő egy hónap múlva lesz karácsony, de mi már annyira várjuk, hogy már erre készülünk. Hogyan kell elkezdeni, mit kell majd csinálnom ezzel az üvegmécsessel? Szerintem kezdjünk is bele. Jó. Tehát itt most nem alapozunk kivételesen, Vivi, képzeld végre. El. Ez a tiéd lesz, mert most nem alapozunk. Érzem tényleg, hogy az enyém lesz, igazad lehet. Jó, egészen egyszerűen. De a fehér szín az marad, úgy látom. A fehér szín az marad. Az alap a fehér szín. Ugyanazzal a dekupázs ragasztóval, amivel a múltkor dolgoztunk a fán, ugyanezzel dolgozunk most az üvegen, tehát ez teljesen univerzális, mind a kettőre használható, és száraz ecsettel, tehát szintén, ha netán előtte dolgoztunk vele, akkor szárítsuk meg az ecsetet, hogy a ragasztónk az ne legyen vizes, hiszen az üvegfelületnél még azért nagyon fontos, hogy száraz legyen az ecset, hiszen ez, mint a fa, nem szívja el a nedvességet, tehát még nehezebben száraz, vagy hamarabb megcsúszik rajta a ragasztandó szalvét. Tehát nagyon-nagyon fontos, hogy üvegfelületen száraz ecsettel dolgozunk. Mennyire kell vastagon felkelni? Ez sem kell vastagon, az üvegfelületet szépen egyenletesen bekenjük, csak így simán. Aha! Jó, tehát így kell kenni, és itt is alulra és felülre is fogunk kenni. Csináljunk kettőt külön-külön, vagy inkább egyre koncentráljunk? Megmutatom neked esetleg, hogy a egyiken és a másokon, és akkor hamarabb haladunk, hiszen úgyis négyet készítünk el. Lényegében amorf formára ezeket a pici kis, vagy a fehér színű rizspapírt kisebb darabokra szaggatjuk. Ezt üvegfelületen, főleg ennél a kocka alakú mécses tartónál nem annyira lényeges, de ahol homorú felület, vagy pedig domború felület van, ott könnyebben illeszkedik a szalvéta, mint a papírmaséval, amikor dolgozunk. És ilyen kisebb feszítekben. Tépek ki, az jó. Igen. Itt is az a lényeg, hogy ami egyenes felület, az csak egyenes felület, oda felülre rakhatod. Ugyanaz lesz? Tépjem lesz? Nem, maradhat nyugodtan, maradhat? Az majd a következőnél illeszed a következőt. Jó, tépd akkor, ha neked úgy jobb. Tehát ezzel a mintás rizspapírral fogunk a továbbiakban dolgozni, Vivin is csak ilyen kis karácsonyi mintások papírt választottam, ilyen kis egyszerű minta, de azt gondolom, hogy egy ilyen adventi mécsesre szerintem ez pont pászol. Szuper, passzol. De ezeket is ilyen nagyon picire ki kell tépni, hogy tehát nem vágjuk, hanem ugyanúgy tépjük. Igen, de most megkímélek, most egy picit előre dolgoztam. Ennek ugye nincs felső meg alsó rétege, csak egy réteg van, amit kell ragasztanunk, és ezeket ilyen pici-pici kis darabokra kitépkedjük, ilyen apró pici darabokra. Azért megmutatom darabokra a kollégáknak, hogy tényleg előre dolgozott Veronika. Ahogy neked tetszik a minta, úgy helyezed el ebbe, az a jó. Ugye ez adott ez a minta, de én azért gondoltam, hogy jobb úgy, hogyha kitépkedjük. Egyrészt sokkal könnyebb felragasztani, nem olyan vastag felületet ad. Másrészt, de hogy már van alatta egy fehér színű rizspapírunk, másrészt a saját ízlésünk szerint tudjuk alakítani a mintát.
hogy hova szeretnénk rakni belőle. Abszolút jó. Következő már csak három oldal van, egy mécsesen. Egy mécsesnél és négy mécses van. Úgyhogy remek éjszakánk lesz most is. Kezdjük a második oldalt. Önök nem láthatták, de szenvedtem. Vért izzadtam, Veronika megmosolygott. De nem feltétlen csak ennyit kell csinálni ezzel a kis mécsessel, legalábbis nem így tervezted, hanem már nekünk ilyen csillámos pöttyöket is rajzoltál. Mit használunk, és milyen állagú csillámot? Ezek nem ilyen szórós. Ezeket a kis piros bogyókat, mivel hogy karácsonyra készülünk és adventre egy pici fényt is adunk ennek a mécsesnek. Ez egy glitter ragasztó, tehát ilyen, a ragasztóban ilyen glitterek vannak szórva, és ezzel ilyen pici kis pöttyöket raktam a piros bogyókra, ennyi, így, és ezzel dekoráltuk. A következő fázist viszont ráthagyom. Na, mert hogy van még, ezt tovább lehet fokozni, igen, ezt a csodát. Mint ahogy mondtam, hú. Tollat fogunk használni. Hútól. Hútól és hópasztát fogunk használni. Ez túl sok? Ez túl sok. Hát a széléből én egy picit szednék le. De ezzel nem tudom már így. Nem? Akkor ezt vagy nedves törlőkendővel, vagy papír törlőkendővel, míg nem szárad meg, ezt ilyen szépen vissza lehet törölni. Jó? És addig, míg nem szárad meg a paszta... Így még jobban is néz ki, látod? Uh-huh. Addig, míg nem szárad meg, én egy ilyen fehér árnyalatú csillámpor, de lehet különböző szint, beleszórunk, és akkor ettől egy ilyen kicsi, kis csillivili csillogást nagyon, kap. Nagyon szuper. Jó? Következő oldalát meg nyugodtan ugyanígy akkor díszítsd, meg a levelekre is, lehet az egy magában lévő pici levelekre is lehet egy-egy pici hópasztát rakni. Én csak ajánlani tudom ezt az egészet a nézőknek, hiszen rémesen egyszerű, bár időigényesebb, ugye maga a ragasztó miatt. És akkor ezeket csak így elhelyezgetem szépen, vagy csúnyán. Mécseseket belerakjuk. Még azért elmondom neked, hogy ez most, ami nem gyerekeknek való, tehát ezt már nem javaslom gyerekekkel, oldószeres lakkal célszerű lekenni. Ez már nem vízbázisú, tehát olyan ecsettel kenjük, amit utána nem tudunk már használni. Tehát mennyire van durva illata? Ez egy kicsit erősebb illatú, ne szagolj nagyon bele. Ilyen durva aceton, vagy igen, nem is tudom, hát nem biztos, ilyen, hogy aceton, de ilyen erős illata, erős van. Illata van. Tehát akkor ezt lekenni, tartósítani és ecsetet eldobni. Igen, gondolom. Tehát ez azért jó, mert mosogathatóvá válik utána. Tehát ezt hosszabb ideig is... Ha így hagyjuk, akkor nem tudom elmosogatni, mert lejön az összes díszítés igen, róla. Igen, és ezzel rögzíteni tudjuk a végén. Remélem, hogy tetszett önöknek a mostani kreatív műhelyes rész is. Tartsanak velünk legközelebb, körülbelül 2 hét múlva jelentkezünk, és már jó szokásunká vált az, hogy az itt elkészített tárgyakat, eszközöket kisorsoljuk önöknek, úgyhogy érdemes nézni a weekendet.